Annyit kérek, hogy a súlyosan értelmi fogyatékosok kíméljenek. Az anyákat ünnepeljük. A tömeg az teljesen érdekelen, mert ez egy tuskóság. Hát ilyen egyszerű. Mint teknős. A Magyar Péter egy törőmetszett, ballipsi. De hát eddig ott ült önökkel a... Ez teljesen mindegy, mert... És mi a fogyatékossága? Nos, ő retardált. A Márki-Zay Pétert sem mondanám Gyurcsány emberének, attól még, hogy egy plakáton van. Hát ő volt a miniferi. Éppen most a bármelyik internetes újságnak a migráció. Biztos észrevette. Pocikám, mondd csak, mi is neked a bajod? Használják a józan eszüket. Tehát Honnan tudjam, gyépés vagyok, de számoljunk egy kicsit. Most a politika az hosszú távfutás. Akkor ezt a rubrikát üresen hagyom.